to, aby sa v nej prezentovali výsledky archeologických výskumov. Rekonštruovali sme prakticky jednu chátrajúcu budovu, predtým to slúžila ako materská škola. A keďže sme materskú školu vytvorili pri základnej škole, tak táto budova už nebola využitá. Minulý rok, keď sa oficiálne odovzdávala budova múzea, bolo tu veľmi veľa ľudí, ktorí boli na to zvedaví. Boli tu ižanské ženy vo svojich krojoch, tunajšie deti oblečené do takých sťabí rímskych tóg. No a snáď jedným z vrcholov toho programu bolo vystúpenie rímskej bojovej družiny zo Savárie. Momentálne je tu v múzeu aj výstava fotografií z ižanských krojov. Je tu živá tradícia vyšívkarstva, tzv. Ižanská vyšívka typu Toledo, ktorá je prezentovaná v expozíciách Národopisného múzea. Musím chváliť pracovníkov Podunajského múzea, ktorí tu urobili zbierky medzi tunajšími obyvateľmi, ktorí naozaj ešte to, čo mali doma, doniesli a z toho sa vytvorila expozícia, samozrejme doplnená exponátmi z Podunajského múzea v Komárne. Snažili sme sa vytvoriť teda nejaké zázemie, aby sme prezentovali nejaké miestne produkty alebo miestne tradície spolu s rímskymi tradíciami. Táto výstava prezentuje významnú archeologickú lokalitu, rímsky kastel Viži, ktorý je vlastne národnou kultúrnou pamiatkou na Slovensku. Výstava prezentuje antické pamiatky z nášho územia. Tieto pamiatky sa našli počas archeologického výskumu a samozrejme teda pochádzajú priamo z rímskeho tábora. Zaujímavé je napríklad rekonštrukcia rímskej kuchyne. Tieto nádobky, ide o tzv. Terru sigillatu, čo bol naozaj veľmi luxusný stolový riad. Tu vidíme vlastne výstroj a výzbroj rímskych vojakov. Používali ochranné prvky ako helmu, pancier a štít. A vlastne na tieto predkreslené veci sme sa snažili aplikovať originálne nálezy z tábora. Samotná lokalita sa nachádza vlastne v katastri obce Iža a práve to je vlastne tá spojitosť. A samozrejme aj prvé archeologické vykopávky na Láňvári viedol ižiansky rodák Jánoš Tóth Kuruc začiatkom 20. storočia. On bol ižianským rodákom, bol gymnaziálnym profesorom a teda amatérským archeológom, ale treba povedať, že na tú dobu viedol naozaj veľmi rozsiahle vykopávky na tomto tábore. A bol vytvorený okolo budovy Rímskeho a národopisného múzea maličký areál, kde sme sa snažili vybrať rastliny tak, aby trošičku evokovali to stredozemie, čiže nachádzajú sa tu tuje a nachádzajú sa tu levandule. A bol tu vytvorený i altánok s pecou a s chlebovými pecami. Budova materskej škôlky bola vybraná kvôli tomu, že je dostatočne rozľahlá, má dostatočný areál a nachádza sa pri hlavnej ceste. Čiže je bežne dostupná bežnému i zahraničnému turistovi. My sme začínali s predstavou toho, že je tam rímsky tábor a pokúsme sa čo najviac ľudí doniesť na ten rímsky tábor. Pokúsme sa ho prepojiť s Rímanmi v súčasnom Maďarsku. Bola to taká turistická trasa, ktorú sme nazvali Po stopách Rímanov na Dunaji. K tejto turistickej trase sa vydal turistický sprievodca, a kde sú 3 rôzne druhy trás. Teda je tam bicyklová trasa, je tam trasa pre peších, menšia, väčšia, a je tam trasa, ktorú môžeme robiť bez problémov, teda autom, a zastaviť sa pri ktorom rímskom artefakte. Ešte sa urobil zber medzi ľuďmi a vydala sa kuchárska kniha tradičných receptov z okolia Iže a z okolia obce Almáš-Füzite. A čo je zaujímavé, zadnú časť kuchárskej knihe tvoria originálne recepty z doby Rímanov. Vidno, že turisti chodia cez obec teda smerom na Štúrovo, na Maďarskú republiku, do Maďarskej republiky a zastavujú sa teda a navštevujú a má to obrovský prínos podľa mňa pre obec. Moje duchovné oči vidia to, čo sa volá Vedecko-výskumné centrum, a
A je to budova, ktorá by tvorila zázemie pre budovu Rímskeho a národopisného múzea. Je to budova, kde by sa dali robiť konferencie väčšieho rozsahu, ako to momentálne budova múzea umožňuje. Takisto je tam riešené ubytovanie, respektíve také širšie zázemie, myslím na kuchyňu a podobne. Tak by to malo logiku, pretože napríklad tu sa robí letná škola antiky a vždy je problém s ubytovaním. Môže sem prísť detský tábor, môžu sem prísť skauti, môžeme ich tu ubytovať, môžu si urobiť výlety do okolia a sami si objavovať tých Rimanov. 2004-2005 környékén fogad meg ez a gondolat. A testvértelepülés polgármestere asszony, a Tóth Kurusz Mária és a helyi intézménytől Bekényi Magyar Melinda fejébe. Ezzel sokáig csak álmodoztunk, és én magam is egy álomnak tartottam. Majd szerencsére segítségünkre sietett egy Európai Uniós pályázat, egy határon átívelő pályázat lehetősége. Maga az ötlet az egy ásatás során jött, tehát a régész mondta, hogy vannak példák erre már Európában, hogy létrehoznak ilyen helyszíneket, történelmi témaparkokat. A településről elkerültek a régészeti leletek nagy része Budapestre, meg Tatára, a Kunidomonkos Múzeumba, és ugye az is cél lenne, hogy azért visszakerüljenek ide a településre. Mi pedig azt használtuk ki, hogy itt ezen a területen katonai táborok, katonai temető volt, és itt folyamatos ásatások vannak. Lenne a cél, hogy interaktív módon a történelemnek ezt a részét megismerjék a gyerekek, vagy hát mindenki, aki ide látogat. Itt ezen a helyszínen 5 műhelyet hoztunk létre. A műhelyekben mesterek várják az ide látogatókat, és csak természetes anyagokat használunk a táborban. Tehát az ásatások során előkerült tárgyakat kézműves műhelyekbe újra alkotjuk. Tehát elkészült a műhelyeken kívül az őrtorony is, feltételezésünk szerint ugye ilyen őrtorony is állt itt Almásfüzitőn. Van 4 nagy rendezvényünk, és ezen kívül élő történelem órák vannak iskolások számára, ami egyre népszerűbb. 4 nagy rendezvényt szeretnénk. Ilyenkor a Dunán a 2 település között hajókon a lakosokat hozzuk, visszük. Itt megnézhetnek majd egy római életmód bemutatót, Izsán pedig úgy tudom, hogy lovas programok. Ugyanígy lesz júliusban is egy programunk, akkor ezt Azomi játékok címen hirdetjük meg, akkor pedig feladatok, tehát ilyen olimpiai feladatokat kell megoldani a hagyományőrző csapatoknak, ami szintén látványos, mert futás, birkózás, fegyverek használata, ilyen jellegű feladatokat adunk, és természetesen, hogy az ide látogató minden fegyvert kipróbálhat, felöltözhet a ruhákba, tehát ez is egy interaktív játék. És szeptemberben a 4. rendezvényünkön pedig szőlő- és borünnep, szóval szeptember 28-án lesz, tehát római ételeket, római kori ételeket tálalunk fel, vannak római kori receptjeink, Apicius konyhája címen megjelent egy kiadvány. Itt, ami tárgyak készülnek, a fából készül a kanál, a tálak, és ezt mutatja be a mester. Ezekbe a tárlakba tálaljuk a római kori ételeket. Itt a lányok szoktak szőni vagy hímezni, készítik a római katonák ruháit vagy takarókat. Ugye ez hosszabb folyamat, ezt mondjuk gyerekek esetében elég önfegyelmet igénylő feladatnak tartjuk. Az Anetta a munkáit, a régészeti ásatások
előkerült kerámia vagy fazekas edények mintájára készíti. Az az érdekessége, hogy itt nem elektromos kemencébe égetjük ki a tárgyakat, hanem kint az udvaron elhelyezett kemencébe, ahol 1000 fokra melegítve kiégeti a tárgyakat. Most itt a konyhában vagyunk, itt akik ülnek, ők a légiobrigáció tagjai. A vendégek, ha ide megérkeznek, akkor van egy malmunk, tehát azt szoktuk játszani, hogy megöllik a búzát, liszt lesz belőle, bedagasztjuk a lisztet és a kemencébe egy római kori lepényt elkészítünk, majd ezt elfogyaszthatják. Itt a konyhában is úgy, ahogy a többi műhelynél is mondtam, az itt készült tárgyakból esznek, és csak természetes anyagokat használunk, és római kori anyagokat használunk itt is. Itt egy női kőfaragó mester dolgozik, aki rajz és vizuális nevelés szakon végzett. Az ugye érdekes, hogy női mester. Ez egy korabeli 1.-2. században használatos skorpió. Ez egy nagy átütő képességű íj tulajdonképpen. A páncélt és a pajzsot simán átviszi 50-100 méterről. 8-10 kg, 1-2 kg a sisak. Tehát mondjuk egy ilyen felszerelés az olyan 25-30 kg, tehát ember mérettől függően, amit visz magával a katona. Az itt lévő gyerekek ezeket mind megpróbálhatják, tehát ez felveheti, mozoghat benne, próbál benne mozogni, bár ezek nem gyerekméretű páncél. Realizácia týchto projektov prispela k naplneniu strategického cieľa programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika, a to zvýšenie úrovne hospodárskej a sociálnej integrácie maďarsko-slovenskej prihraničnej oblasti, ako aj špecifických cieľov tohto programu, posilnenie hospodárskej konkurencieschopnosti v prihraničnej oblasti, zvýšenie sociálnej a kultúrnej súdržnosti ľudí a komunít, zlepšenie dostupnosti a komunikácie prihraničných oblastí a ochrana prírodných hodnôt.